A Mária utat a szűzanya lelkületével járjuk. Milyen fájdalom lehetett számára. Augustus császár rendeletére Betlehembe kellett menniük, szíve alatt az Isten fiát hordozva. Milyen fájdalom lehetett, amikor a kiságy helyett a barlangban az állatok etetőjébe kellett őt fektetnie. Mária nem lázadt. Elfogadta. Igyekezett megérteni az isteni szándékot. Isten védtelen, gyönge gyermekként akart megszületni. Azért is, hogy merjük őt a kezünkbe venni, magunkhoz ölelni. Hogy elhiggyük végre, nem akar mást, mint szeretni minket. Odaadni életét, önmagát. Jézus az egyszerűség, a szegénység útján érkezett ebbe a világba. Noha gazdag volt, értünk szegényé lett, hogy szegénysége által meggazdagodjunk. Fogadd el örömmel az zarándoklat egyszerűségét, szegénységét. Lásd meg benne Isten szegénységét, akit jászolba fektettek, aki önmagát adja ajándékul. Szereted-e a szegénységet, az egyszerűséget? Tudsz-e adni? Bőkezű ember vagy-e?